köszöntjük az emlékezésre egybegyűlteket. Műsorunk kezdeteként énekeljük el közösen a himnuszt. Februárjában Párizsban 100 000 ember kelt fel a gyűlölt király Lajos Fülöp 100 000 katonái ellen. Kitört a párizsi forradalom. Kicsivel később Bécsben is kigyulladt a forradalom lángja. Követi Berlin a délvidék, egész Európa forrong. De mit tesz közben a magyar nemzet? Március 14. napja van. 1848. évben az Úristen letekintett a földre, körülnézte egész Magyarországot, hol csatáznak a jó magyar huszárok. Magyarország körös körül füstölög, Kossuth Lajos szent ágyúja mennydörög. Maga fújja az angyal a trombitát, harcba hívja a magyarok honfiát. Arra alá megvették a részdobot, kiadták az erős parancsolatot. El kell menni a csatába harcolni, piros vér kell a hazáért ontani. Kisasszonyok, hallották, hogy Irinyi József folyamodványt szerkesztett. Elmondom a tartalmát. Egész Európa mozog. Egy gondolat rezgi át egész Európát, hogy a létező állapot nem maradhat. Nincs idő többé hosszas tanácskozásra vagy halogatásra. Az eszmék megértek, az élet szükségek követeli azokat.
A nemzet nem elégszik meg többé egyes engedményekkel. Sok időn át aludtunk és sínlődtünk a nyomormelőztetés, szűkölködés folytó posványában. Áldozata valánk idegen önkénykormány Brüsszel érdekének. Igaz, úgy van, tenni kell. Petőfi verset írt a banketre a zsarnokság ellen. Halljuk, halljuk! Nem érünk rá várakozni szaporán, ma jókor van, holnap késő lesz talán. Ha bennünket mostan meg is vettek, a jóisten kegyelmezzen ti nektek. Igaz, úgy van, tenni kell. Tegnap láttam berönteni egy ifjút a Pilvaxba, és hallottam, amikor elmondta, hogy most érkezett a bécsi hajóval, ő a pozsonyi ifjúság küldötte. Elújságolta, hogy Bécsben is kitört a forradalom, mert terméket elkergették. A nép Bécs utcáin barikádokat emel. Itt az alkalom kivívni a szabadságot. Meg kell tenni, ki kell vívni! Ó jaj, jön Vasvári! Üdvözletem, kedves kisasszonyok, ezen a szép reggelen! Bizonyára önök is hallották, hogy mi is történt Bécsben. Ugye tájékozódtak, mint magyar hölgyek a helyzetről. Párizs után végre Bécsben is kitört a forradalom. Micsoda időket élünk. Hölgyeim, hát mit szólnak hozzá? Megtiszteltetés, hogy minket is honpolgároknak tekint. Nem csak a férfiak politizálhatnak. Én félek és aggódom, hiszen Batthyány gróf és Kossuth is Pozsonyban vannak az országgyűlésen. Ugyan mit tehetnénk mi itt Pesten nélkülük? Ők az igazi hangadóink. Vajon támogatnak-e minket olyan messziről? Teljes szívből mindkettő. Megkértek minket arra is, hogy fogalmazzuk meg a nép követeléseit. De most már úgy látom, hogy jön Petőfi és Jókai. Megbocsát nekem Blanka kisasszony? Természetesen. Petőfi, Jókai, Táncsics, 1848. Tart a magyar ébredek, friss irányok Pilvax. Nálam a nemzetidalmi tervezői elírta. Párbarát már ott pár, Jókai szólott. Menjünk hozzám, szerkesztjük a 12 pontot. Először a Pilvaxban hangzik el, mit akarunk. A szavunk, adjuk, hogy ma a népünkben szabadunk. Az egyetemek udvarán a diákok már várnak szétállva. Szólnak átragyávák, jöjjenek a mátra. Szakadó esőben megyünk szakadatlan előre. Ha nem adják a szabadságot, majd elveszünk erővel. Az utcáról egyre nagyobb tömeg tart velünk. Tép le a láncodakat, jobban áll nekünk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ha már eleget szenvedtél, de szabad nem lettél, akkor gyere velünk a népünkért megyünk, meg érezd, hogy elvesztél. Ha már eleget szenvedtél, de szabad nem lettél, akkor gyere velünk a népünkért megyünk, meg érezd, hogy elvesztél. Üdvözletem, hölgyeim! Hallottuk ám Pál barátunk utolsó szavait. És ahogy Táncsics mondaná, a népszava, Isten szava, már fogalmazzunk is. Mit kíván a nép egyszerű gyermeke a bécsi udvartól? Mint Széchenyi István gróf, mi is 12 pontban gondolkodunk. 12 pont, szép kerek szám, mint egy év, 12 hónapja. Szerintem elsőként kívánjuk a sajtó szabadságát és a cenzúra eltörlését. Úgy legyen, ezt mindjárt meg is jegyzem. Bizony, és még meg kell szerkesztened a 12 pontot, Pali. Úgy látom, akkor van itt feladat bőven. Igyekezzünk mi is. Most sajnos el kell köszönnünk a hazaüdve ügyében, hiszen tudják, mi is támogatjuk a liberális ellenzéket. Ez a mi honlányi feladatunk. Hálásan köszönjük Blanka kisasszony, mert még beszélnünk kellene Vajda Jánossal és Irényivel is, hogy holnap találkozzunk a Pilvax kávéházban. Viszlát, hölgyeim! Legyen szerencsénk holnap is! A nevem összefor, a 12 ponttal megmondtam lesz reform, le a cenzúrával, megyünk Landerer nyomda, a papíron belé vontott a népem akarata minden pontba. Szépen sorba, elszavalom nálam a lista, látom hogyan issza, szavamat minden egyetemista. Legyen végre tiszta, mit kér a magyar nemzet, vezessük vissza, ahogy régen a világ jegyzett. A szórás szabad, mindenki figyeljen, nem kicsi, azt javaslom, hogy ne álljunk meg egészen Táncsicsig. Nem lehet akadály, minden gáztatás ital,
amikor összekapcsoljon a nemzeti dal. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ha már eleget szenvedtél, de szabad nem lettél, akkor gyere velünk a népünkért, megyünk, de érezd, hogy elvesztél. Ha már eleget szenvedtél, de szabad nem lettél, akkor gyere velünk a népünkért, megyünk, de érezd, hogy elvesztél. A büszke magyar nép nem lehet ennyire elmúlt, hogy még az esélytől is fél. Le az esernyőkkel, dobjátok azonnal! Gondoljatok arra, amikor földutátok közben elszállnak. Éljen a forradalom, éljen a vágott magyar nép! Éljen! Esti polgárok, végre, ahogy vártuk, eljöttetek délután 3 órára a Nemzeti Múzeum elé. Sokat tettünk ma, de még nem elég. Tovább kell harcolnunk a szabadságunkért. Szabadság, egyenlőség, testvériség. Mondjátok meg! Szabadság, egyenlőség, testvériség! Hála az egyetemi fiaknak, akik elkísértek minket Landernek és Hekenászló osztályába, kinyomtattuk a 12 pontot és Petőfi baráti műversét, a nemzeti dalt. Mindezt a cenzor engedélye nélkül. Éljen a haza, éljen a magyar szabadság! Éljen! Mit kíván a magyar nemzet? Halljuk! Kívánjuk a sajtó szabadságát! Kívánjuk a sajtó szabadságát! Felelős minisztériumot Budán és Pesten! Felelős minisztériumot Budán és Pesten! Évenkénti országgyűlést Pesten! Évenkénti országgyűlést Pesten! Törvény előtti egyenlőséget, polgári és vallási tekintetben! Törvény előtti egyenlőséget, polgári és vallási tekintetben! Nemzeti őrségek! Közös teherviselést! Úrbéri viszonyok megszüntetése! Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján! Nemzeti bank! A katonaság esküdjék meg az alkotmányra! Magyar katonáinknak ne vigyék külföldre! A külföldieket vigyék el! A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak! Unió Erdéllyel! Egyenlőség! Szabadság! Testvériség! Egyenlőség, szabadság, testvériség!
De szerencsére átjönnek segíteni Blanka kisasszonyai is. Csodálatos nap volt, aludni sem tudnék egy percet sem. Ilyennek kell lennie a forradalomnak. És még micsoda dicsőség a budai várban. A helytartó tanács sápakkal és reszketni méltóztatott. Győzött a forradalom. Vér nélkül győzött a forradalom, és még Táncsicsot is kiszabadítottuk börtönéből. Én éreztem, mint kutya a földrengést, hogy egyszer Magyarhamban is lesz forradalom. Azért én örülök mások boldogságának is. Ezt a gyönyörű ruhát is felvettem a Nemzeti Múzeum előtt. Szerinted mi lesz az egészből? Mi lenne? Szabadság, szerelem? E kettő kell nekem. Arra a napra emlékezünk ma, amely elindította a magyar nemzet szabadságharcát, hajtsunk hát fejet az ősök emléke előtt. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavasznak. Valamikor szép tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója, ibolyáit ma a szívünkbe szólja. Ó, akkor egykor ifjú jókai és tángoló Petőfi szavazengett, kokárda lengett és zászló lagogott, a költő kérdett és felelt a nemzet. Ma nem tört el bilincset lelkesteleg, de munkadal a harsog. Szépség, igazság, lassan megy előre, egy szebb, igazabb, boldogabb jövőbe. De azért lelkünk búsan visszanéz, és emlékezve mámoros tesz tőled. Tűn március nagy napja, szép tavasz, mely fölreszti a szunnyadó erőket, mely új tavaszok napját égre hoztad, mely új remények ibolyáját fontad. Új nagy nap, szép nap, légy örökre áldott, hoz mindig új fényt, új dalt, új virágot. Üdvözlégy születésed napján magyar szabadság! Először is én üdvözellek, imádkoztam és küzdöttem éretted. Üdvözellek, oly magas örömmel, amilyen mély volt a fájdalmunk, mindől nélkülöztünk tégedet.